Fergeteges komkoncerttel zárult a nyár, Ákos zenélt a tó közepén. Közösségépítés és hagyományápolás. Szüreti felvonuláson ünnepeltek a tabiak. Siófokon is a magyar dalt ünnepelték. Helyi zenekarok szórakoztatták a közönséget. Jó estét kívánok! Önök a Somogy Televízió híradóját látják. Egy fergeteges kompkoncerttel zárult a balatoni nyár, ezúttal Ákos zenélt a tó közepén. A különleges zenei élmény sokakat vonzott a Balatonra. Az idei szezon pedig minden várakozást felülmúlt. A MOL Nagyon Balaton programsorozat eseményeire több mint 1 millióan látogattak el. A Szántódi Rév megtelt Ákos rajongókkal szombaton este. Az idén 50 éves zenész koncertje zárta a nyarat. A két kompa Balaton közepén kapcsolódott össze, hogy aztán kezdetét vehesse a nyárzáró buli. Fantasztikus a helyszín. Én nem is gondoltam volna, hogy ilyen koncertélményben lesz részünk. Méltó lezárása a nyári turnénknak, amivel nagyon sok helyszínre jutottunk, nagyon sok embernek játszottunk. Elképesztő hangulat volt mindenütt. Itt is formálódik a jó hangulat, amit hallhatjuk, néhány perccel vagyunk a koncertkezdés előtt. Nagyon izgalmas a helyszín is, meg maga a helyzet is. Ákos a Balaton közepén énekelte el legnagyobb slágereit, a közönség pedig önfeledten énekelte a kultikus dalokat. Ez szerintem parádés. Nem tudom más mondani. Mert ez egy teljesen jó feeling, hogy itt a Balaton közepén vagyunk, meg az emberek is nagyon kedvesek, nyitottak, és egy koncert mindig nagyon jó, szóval bárkinek ajánlom, baráttal, családdal. A rajongók azt mondják, a zene és a csodálatos környezet, a Balaton közelsége együtt felejtetlen élményt nyújt. Az, hogy a Balaton közepén volt, és a Halottpénz koncerten is voltam nyár elején, és így egy keretet adott ez a nyárnak, szóval nagyon jól éreztem magam. Ez a negyedik koncertünk, eddig minden egyes koncert jó volt, mert hogy a Balatonon vagy, a Balaton közepén, szerintem ennél nincsen jobb. A MOL Nagyon Balaton programsorozat ezzel a fergeteges kompkoncerttel zárta a nyarat. A szervezők elégedettek a szezonnal. Mi a legfontosabb célkitűzés volt számunkra, hogyha a számokról beszélhetünk, az az, hogy a tavalyi 1 milliós látogatottságot túllépjük. A mai napon azt látjuk, hogy ezt bőségesen meg tudtuk tenni, köszönhetően annak a 30 eseménynek, amely a MOL Nagyon Balaton eseménysorozat része. Ennek az eseménysorozatnak a vendégei, azokról azt látjuk, azt tudjuk, a felméréseink azt mutatják, hogy kifejezetten a balatoni programok miatt érkeznek ebbe a régióba, ezért azt gondoljuk, hogy ez az eseménysorozat egy nagyon fontos turisztikai produkció. A MOL Nagyon Balaton rendezvényei májustól szeptemberig mintegy 200 ezer vendéget vonzanak a Balatonra. Arnold Schwarzenegger is imádja a Balatont, a színész, aki egy ideje már Budapesten forgatja a Terminátor 6. részét, hétvégén a híres Csopaki Márgát látogatta meg. Schwarzenegger azt hallotta, hogy a Balatont látni kell, ezért két forgatás között leugrott egy jó lecsóra és egy pohár csopaki borra. A helyi Szent Donát pincészet borait kóstolta meg. Mától szeptember végéig őszi menetrend szerint közlekednek a balatoni hajózási ZRT járatai. A kompok szeptember végéig Szántódról 6 óra 40 perctől 20 óráig, Tihanyból 7 órától 20 óra 20 percig 40 percenként indulnak. Részletek a Bahart oldalán találhatók. Gólyalábasok, mazsorettek, néptáncosok is szórakoztatták a helyieket és a környékbelieket a tabi szüreti felvonuláson. A városi mulatságon a helyi termelők legjobb nedőiket kínálták. Az eseményen a térség országgyűlési képviselője Vicman Mihály a program közösségépítő erejét hangsúlyozta. Már 18 éve igazi közösségi ünnep a szüreti mulatság tabon. A városban fogatokkal, lovakkal és traktorokkal vonultak fel, de gólyalábasok is szórakoztatták a közönséget. Az eseményen a vallási közösségek is képviseltették magukat. Ez az első különleges alkalom, hogy az evangélikus lelkész meg a katolikus pap egy hinton van a felvonuláskor. Ezzel is erősítjük a közösséget, és az ökumenikus közösséget igazából itt a városában. A felvonulásra természetesen a legkiválóbb boraikat hozták el a helyi termelők, akik egyre jobb nedüket készítenek. Nem vagyunk bor régió tagja, de 136 pince van 3 hegyen itt a környéken. Nagyon sokan foglalkoznak szőlőtermesztéssel és borkészítéssel,
és ez miatt ez most már hagyomány, most már ez igazából ez a 18. ilyen felvonulás. Hát meg annyi, hogy ilyenkor összejönnek a családok, összejönnek az ismerősök, rokonok, testvértelepülés, és akkor mindenki kicsit jó érzi magát, elfelejti gondját, baját, és akkor délután egy megkóstoljuk az új borot. Mindegy, így a különleges. Köszönöm, egészségetekre. Az eseményen a térség országgyűlési képviselője is kínálta a helyi borokat. Vicma Mihály szerint a rendezvény egyszerre szolgálja a hagyományőrzést és a közösségépítést. Szerencsére a közönség mindig nagy számmal jelen van, és azt gondolom, hogy ez egy olyan szép hagyomány, amely tiszteletet állít a több évszázados szőlész-borász hagyományoknak, amelynek komoly gyökerei vannak Somogyba, és azt gondolom, hogy azon túl, hogy ezt a hagyományt átörökíti az utókor számára, ezen kívül egy kiváló kikapcsolás és egy remek hétvégi program is mindenki számára. Az esemény egyszerre kínált zenei és kulturális programot, valamint kulináris élvezeteket. Lovas nemzet a magyar, ezt bizonyították a hétvégén a Fiadi fogadhajtó verseny résztvevői is. Hamarosan láthatják a részleteket. Polgármestert választanak vasárnap Háromfán, az időközi voksolást a korábbi településvezető halála miatt kellett kiírni, írja honlapján a Nemzeti Választási Iroda. A tisztségre 6 független jelölt, Benkovics Győző, Fodor Ferenc, Hautek József, Lakosa László, Szakács Ferenc és Tranyek Gyula Dezső pályázik. Rájuk a több mint 700 lakosú település 560 választópolgára 6 és 19 óra között két szavazókörben voksolhat. Az időközi választás Brandmüller Zoltán, korábbi független településvezető, júniusi halála miatt vált szükségessé. A helyi értékeket, köztük Somogy népművészetét is megismerhették az érdeklődők a Miénk a Város Fesztivál részeként a kaposvári vigasságok terén. Helybe hozták a tradíciókat, köztük a néptáncot, a népzenét és a kovácsolás mesterségét is. A színpadon a Buzsáki Néptánc csoport is ízelítőt adott hagyományaiból Kaposváron, a település tandján pedig a helyi fafaragásokkal, valamint a híres hímzéssel is megismerkedhettek a látogatók. Rengeteg hímzéspintát készítettek papíron, amit a óvodásoknak ugye délelőtt itt kiosztottak, és próbálkoztak óvodások ezt kiszínezni, sokan hazavitték, reméljük a sokból egy pár ki is fogja színezni, és értékelni is fogja majd a szülőkkel együtt, hogy későbbiekben talán jobban ismeri településünket, a hagyományainkat jobban megismeri, és ezáltal nem csak Buzsákot, hanem Somogyországot is. Van település, ahol a sokszor már feledésbe merült mesterségeket elevenítik fel újra. Vésén a kovácsolásra büszkék. A településen minden évben országos kovács találkozót is rendeznek, hogy bizonyítsák, a mesterség ma is élő hagyomány. Legnagyobb értékünket hoztuk el, a kovácsolás mesterségét és annak a bemutatását, hiszen Vése régóta híres a kovács mesterségről, mint az újkorban, úgy mondom, de a múlt században is, hiszen akkor kezdődött a kovácsolás hírneve Magyarországon, és főleg Vésén is leginkább. A múltra építkezve a jövő számára őrzik hagyományaikat a települések. Ezeket mutatták be a helyi értéknapon, ahol a jelen fiatal tehetségei is színpadra léptek. Az immár 8 tagúra bővült dobossal és táncossal kiegészült Z generáció ezúttal is stílusokat ötvözött műsorában. Népzene az alap, de elég sok számunk van, amiben swing is van, meg más stílus is belekevertünk. Több ifjú muzsikus családjában is zenészek vannak, így a szülők tanárként is segítik a Z generáció munkáját. Idén először Presser Gábor kezdeményezéséhez csatlakozva Siófokon is megrendezték a Magyar Dalnapját. A város főterén három népszerű helyi zenekar, a Block, a Freak End és az Egerszegi Akusztik szórakoztatta a közönséget. Az est során felcsendültek a 70-es, 80-as, 90-es évek és napjaink legnagyobb slágerei is. Az én igazam nem biztos, hogy neked nagyon jó, mind a ketten várjuk azt, azt nem tudom. Nem felejtett szót, minden ember jó.
Többek között az LGT legnagyobb slágerei is felcsendültek vasárnap este Siófokon. A Freakend a 70-es, 80-as, 90-es évek és napjaink legjobb zenéit hozta el. A közönség pedig a zenekarokkal együtt énekelt, sőt volt, aki táncra is perdült. Igazán, ami a szívnek átjön, az az anyanyelven van. Fiatalok és idősek egyaránt hódoltak a magyar zenének. Mint mondják, a hazai muzsikának nincs és nem is lehet párja. Ez az, ami a legközelebb áll a magyar emberek szívéhez. Mert érthetjük a szöveget is azért, aki úgy nem tudja a nyelveket, és a magyar az azért jobban kötődik hozzánk. Az egerszegi akusztika népi hangzásvilággal nyugözte le a résztvevőket, de a Blokk és a Freakend zenéje is igazi közönség kedvenc volt vasárnap este Siófok főterén. Nekem igazából csak ők jelentik az én magyarságomat. Ez legyen tánczene, legyen népzene, én valójában igazából én csak ezeket szeretem. Én igazából a külföldi számokat én nem is ismerem, nem is szeretem. A Balatonparti város idén először csatlakozott Presser Gábor kezdeményezéséhez. A Magyar Dal napján nem csak a hazai zene, hanem Siófok városán nyilvánításának 50. évforduló előtt is tisztelektek. Mindenki nevében elmondhatnám, hogy ez egy nagyon-nagyon sikeres kis este volt. A több ezres tömeg gyűlt össze, számtalan ember a városon kívülről érkezett városunkba, hogy a magyar napján az előadó művészeket meghallgassa. Az est során nem csak külön-külön, hanem együtt is színpadra léptek a zenekarok, ezzel is szimbolizálva, hogy a siófoki zenészek elkötelezettek a magyar zene és a magyar értékek mellett. Közeli helyen, dombokon, hegyeken, most is visszhangzik a lépten. Nem csak a sportról, hanem hagyományaink ápolásáról is szól a Fiadi 2-es fogadhajtó verseny. Erről beszéltek a szombati esemény résztvevői. A programon eldőlt a bajnoki cím sorsa, amely ezúttal Marcaliba került. Emellett a rendezvény jótékonysági célt is szolgált, a tombola bevétellel a helyi diákok beiskolázását segítik. A fogatok ünnepélyes bevonulásával kezdődött a megyei 2-es fogathajtó bajnokság utolsó fordulója a hétvégén Fiadon. A megnyitón Vicva Mihály a térség országgyűlési képviselője úgy fogalmazott, ez a rendezvény nem kizárólag a sportról szól. Népi, nemzeti hagyományaink ápolásáról, átörökítéséről, utókor számára történő megóvásáról is szól, és nagyon fontos, hogy a több évszázados hagyománnyal rendelkező ló és ember kapcsolatát itt a 21. századi gyarló világunkban is vannak olyan lelkes versenyzők, olyan lelkes, mondhatnám azt, hogy vállalkozó szellemű emberek, hiszen egy komoly kihívás. Ne felejtsük egy rendkívül költséges sportról, rendkívül költséges embert próbáló, nagy odafigyelést igénylő szenvedélyről beszélünk. Vannak olyan személyek, akik ezt űzik, magas fokon űzik. Fehér Zoltán egész életét lovak közelében töltötte, a fogathajtással pedig a 90-es évektől kezdve foglalkozik komolyan. Mint mondja, a jó szereplés záloga a lovak és a lovas közti teljes összhang. Rengeteg együtt töltött időt a lovak hangulatát figyelve, tehát összeharmonizálódik ez a triumvirátus, úgy mondom, a hajtó és a két ló. Ugye hát ez a négyes fogatnál még fokozottabb, tehát a lovaknak a hangulatára is tekintettel kell lenni, de rengeteg munka tükör lehet egy sikeres versenyzés. Tehát a fogathajtás alapvetően azon múlik, hogy a lovak és a hajtó együtt tudjon működni. Az eseményen bajnokot is avattak, ám nem csak a versenyről, hanem a jótékonyságról is szólt a Fiadi program.
mindig próbálunk valahogy itt a helyieknek segíteni. Fiadon a gyerekeknek a beiskolázását próbáljuk megtámogatni, azzal, hogy az elkelt tomboláknak a bevételét, ami eddig mindig 100-150 ezer forint érték körül képviselt, ezt a helyi iskolának a részére fordítjuk jótékonyságból. A kettes fogadhajtó versenyt immár 7. alkalommal rendezték meg csodálatos környezetben, a Koppány völgyében. A Nemzeti Kézilabda Akadémia 11 fiatal tehetséges sportolója egy elitképző programon vehet részt. Az erről szóló megállapodást hétfőn írták alá Balatonbogláron. A Magyar Kézilabda Szövetség által indított képzés célja, hogy a kiemelt értékeket jelentő kézilabdázóknak folyamatos fejlődési lehetőséget kínáljon. Az utánpótlás biztosítása mellett fontos cél, hogy nemzetközi szinten is teljesíteni tudó felnőtt játékosokat neveljenek ki. A programban összesen 30 fiatal vesz részt. Kiugrott egy nő a sávházból szombaton Kaposváron. A rendőrség tájékoztatása alapján egy bécsi lakhelyű fiatal nő ugrott ki az épületből, nem élte túl a zuhanást. A Somogy megyei rendőrfőkapitányság sajtóreferense elmondta, hogy az idegen kezűséget kizárták, az ügyet közigazgatási eljárásban folytatják. A 27 éves nő vélhetően öngyilkos lett. Fergeteges kompkoncerttel zárult a nyár, Ákos zenélt a tó közepén. Közösségépítés és hagyományápolás. Szüreti felvonuláson ünnepeltek a tabiak. Siófokon is a magyar dalt ünnepelték. Helyi zenekarok szórakoztatták a közönséget. A Somogy TV adását élőben is követhetik a www.somogytv.hu oldalon. Holnap már esős időre számíthatunk, hamarosan jövünk a részletes időjárás jelentéssel.